So here, during this live webcast, I would like to speak a little bit more about inspiring other people to serve. So I think it's really important that we all know that Ezen az online anything we tanításon wanted to mások do, inspirálásáról szeretnék beszélni, mások helping other inspirálásáról people, szolgálatra. helping community, helping our larger sense of society, Bármit, country. amit szeretnénk So tenni, hogy whatever we are trying to közösségeket, do to más help as a embereket group, segítsük, a it is társadalmat, az it's országunkat, bármit almost is teszünk, impossible hogy to segítsük, do mint egy anything csoport. without getting help from other people or inspiring other people to be part of that service and to work Azt collectively szinte together. lehetetlen So úgy there's no tennünk, way hogy másoktól I is think segítséget one kapjunk, can vagy really do másokat anything. is So inspiráljunk a in many szolgálatra, hogy situations in kollektíven our life, tudjuk when tenni somebody a is trying to do szolgálatot. alone, Sok it's always very difficult and always usually not very successful, and it doesn't work very well. So I think it's really nagyon important nehéz, és általában nem is to túl sikeres, inspire és other nem people, jön ki jól, nem to működik jól. Tehát serve, nagyon inspire other fontos people to help, más embereket is able to inspirálni connect with other people, arra, able hogy to work with other szolgáljanak, people, inspirálni őket, hogy able to segítsenek, hogy képesek legyenek más accommodate other emberekhez people's kapcsolódni, need, más and so emberekkel it's always együtt about dolgozni, working with somebody and other people. So I think that's very important hogy part. I would like megértsék to más embereknek speak a about that in szükségleteiket. this session. És First, nagyon I fontos, think erről to szeretnék set up beszélni like ebben as a enlightened részben. leaderships that whatever you're trying to do, to be very, very Először clear is a internally megvilágosodott what is your vezetéshez purpose, bármit what is is your próbálunk tenni. the genuine Belsőleg purpose, nagyon tisztán a kell látnunk, mi a collective célunk, mission. What is your collective mi mission? So it's not az something that őszinte, you are valódi trying to do for yourself, cél, but you're trying mi to a do közös for a küldetés. community, for others. Tehát ez nem az, amit saját So if magunk it's for others számára in the szeretnénk community, tenni, then hanem that egy means there is közösség a mások collective érdekében. mission that we all share together, we value together. So Ez azt remembering that jelenti, what hogy is ez egy that? kollektív Like for example, in the Dharma centers küldetés, for amit preserving megosztunk the együtt teaching, és or in értékeljük, és erre mindig organization, emlékeznünk like kell. servicing others to Például a help other dharma people, a whatever the központokban ez az, hogy collective mission megőrizzék is. a I think tanításokat, to be más very fully aware központokban, of that, szolgálaton van a remembering that hangsúly. I Bármi is ez a am part of kollektív this group, I am part of küldetés, this de community, I am part of this erről a kollektív global sense. küldetéssel nagyon I am tisztába here kell to do lenni, this tudatosaknak kell specific lennünk, thing, tudnunk, hogy the hova purpose of tartozunk, minek a részei the vagyunk, service. So to be very, milyen very clear speciális, about that, I think it's very specifikus important, dolgot because végzek, és very mi a szolgálatnak a often célja. what happened is that people do not have that clear vision. And maybe sometimes people do have some kind of vision in the beginning. Gyakran az embereknek nincs meg ez a tiszta látásmódjuk ezzel kapcsolatban, és lehet, hogy az elején van valami elképzelésük, víziójuk, amikor elkezdenek, amikor belekeverednek ezekbe a kollektív fájdalmakba, ego trippekbe. De amikor elveszik ez a kollektív cél, akkor minden oda, tehát akkor ez nem fog jól működni. Megfelelő szándék és a kollektív cél, ami fontos. A második, az emberekkel való dolgozás, együttműködés során és az inspirálás során a kapcsolatteremtés, a kapcsolódás, amiről szó van, tehát az emberekhez kapcsolódnunk kell, bárkivel is dolgozunk együtt, bárki is dolgozik nekünk. Nagyon fontos, hogy képesek legyünk kapcsolódni velük, hogy legyen egy kapcsolat a többiek felé, többiekkel. Ha nincs valódi, őszinte kapcsolat, a hosszú távon nem leszünk képesek másokat inspirálni, az együttműködés nem fog működni. Amikor szívtől szívig menő kapcsolódás van, és a kollektív cél és missziónak a megértése is jelen van, és a többiek is érzik ezt,
akkor tud elindulni az együttműködés ezeknek a minőségek, erre a minőségükre alapulva. Connection and collaboration with others, I think it's a very important key. And then a kapcsolat és az együttműködés másokkal nagyon kulcsfontosságú. I always say that end of the day, it really feels like we are szintén fontos az életünkben, hogy a legvégül ide születtünk a Földre, azért vagyunk itt a Földön, hogy segítsünk másokat. Tehát végül is mindig ezt mondom. Mások, tehát ez lehet egy ilyen nagyobb közösségekbe, vagy az egész, mint a bodhisattva együttérzés gyakorlatokban mindenki szeretnénk szolgálni, mindenki szabaduljon meg a szenvedéstől, de lehet egy közösségbe, hogy a közösség is legyen mentes a szenvedéstől, a partnerem, a gyermekem legyen mentes a szenvedéstől. Lehet egy ilyen nagyobb nézőpontból lehet egy kisebbbe menni. De mindig másokról van szó. És az együttérzés az másokra irányul. Ez nem jelenti azt, hogy magunkra nem fókuszálunk. Az egészséges fókusz másokra az a módja annak, hogy valaki saját magát is segítse. A nem egészséges fókusz magunkon, az nem segít se rajtunk, se másokon. So we all are here to serve, and of course some of us like you are. Mindannyian azért vagyunk itt, hogy szolgáljunk. Természetesen néhányunk egy speciális szerepben vagyunk, valamilyen feladatunk van, egy szervezetben valamilyen feladatkörünk van, vagy egy spirituális közösségben, vagy egy üzleti közösségben, cégben, vállalatoknál, vagy non-profit szervezeteknél, bárhol is dolgoztok, felelősek vagytok azért, hogy szolgálatért. És megtesszük, amennyit tudunk az életünkben, de amit itt szeretnék mondani, az az, but at some point then it would also come to the place a terms is finished, you know, like megtesszük a legjobbat, amit tudunk mindig, de mindig eljutunk egy olyan pontra, ahol amikor ez kimerül, egy 5-10 év után, mert nem tudjuk ezt, nem tudunk egész életünkben dolgoznunk, és eljön az a pont, amikor ezt a feladatkört, felelősséget el kell engedni. A szolgálathoz nagyon fontos az, hogy képesek legyünk elengedni magukat, és másokat hagyni, hogy foglalkozzanak dolgozzal. Nem, hogy mindig mi legyünk, mi ellenőrizzünk mindent, nem mindent nekünk kell csinálni, nem mindent nekünk kell kontrollálni. Nem bízunk meg emberekben, nem inspirálunk, nem engedünk nekik meg, nem hagyunk más embert a folyamatban belevonódni, hogy azok megnyilvánuljanak. Azt gondolom, hogy ez sokszor látok ilyen kihívásokat csoportokban, ami ilyen problémásra válhat, amikor valaki nem tud elengedni valami dolgokhoz ragaszkodik, ami már nem működik. Nem végeznek jó munkát, nincs idejük a jó munkára, vagy nincs meg a képességük hozzá, hogy jó munkát végezzenek, de mégiscsak ragaszkodnak hozzá, mert mivel hatalmi kérdést csinálnak belőle. Igaziból ebből nem lehet hatalmat szerezni, de az egójuk azt mondja, hogy én vagyok a főnök ebben. Ez egy nem túl ez nem egy egészséges szituáció, de fontos,
hogy tudatában legyünk a saját pozíciónknak, a képességeinknek, hogy van-e képességem arra, hogy végezzem ezt a szolgálatot, vagy most akkor félre kell állnom, vagy éppen félre kell állnom egy adott területtől, és át kell mennem egy másik területre. Nem azt mondom, hogy nem lehet hosszan szolgálni, persze szolgáljatok, amíg tudtok, csak észre kell venni, amikor ezeket a belső minőségeket elveszítjük, akkor fontos, hogy ezt észrevegyük, és átadjuk másoknak az irányítást, másokban megbízunk, és inspiráljunk másokat. Ez nagyon-nagyon fontos a szolgálat során. Finding the right people. Amikor ezt próbáljuk tenni, akkor mindig az a kérdés, hogy megtaláljuk a megfelelő embereket. A megfelelő embereket ahhoz, hogy inspiráljunk embereket, meg kell találnunk azokat az embereket, akikben megbízunk, akiknek átadhatjuk a dolgokat. You will find people. If you genuinely hogyha valóban nyitottak vagyunk, akkor találni fogunk embereket. Hogyha valóban nyitottak vagyunk, akkor hozzánk fognak jönni az emberek. In some way, maybe it's also possible that you amikor nem találtunk embereket, maybe you really don't. Akkor lehet, hogy valójában nem akarunk embereket találni. Lehet, hogy nem vagyunk teljesen képesek arra, hogy elengedjük ezt a pozíciót, ezt a hatalmat, hogy mások is belekerüljenek ebbe a folyamatba, vagy ebbe a felelősségbe. Néha erre jó ránézni, hogyha nem találunk valakit, lehet, hogy erről van szó. Csak a nézőpontokat kell egy kicsit kitágítani, tehát egy ilyen szélesebb látókörben, nem egy ilyen kis csukon kell nézni a dolgokat, hanem a nézőpontunkat is nagyobbra kell nyitni, a látókörünket. Amikor találunk valakit, azt gondolom, hogy nagyon fontos képesnek lenni arra, hogy őszintén, teljesen bizalommal elengedni a kötődést ahhoz, ami bármilyen van szó, azért, hogy ezt a felelősséget, ezt a hatalmat ezt a felelősséget meg lehessen osztani másokkal. Persze mindig lehet azt mondani, hogy elengedem. Ha megtalálom a megfelelő embert, akivel megbízhatok, de nagyon érdekes, hogy amikor elkezdesz megbízni emberekbe, akkor sokkal bizalomra méltóbbak lesznek. Amikor kételkedünk valamiben, akkor kételkedő emberek jelennek meg körülöttünk, akik nem képesek elvégezni semmit. Újra tudjuk teremteni egymást, megtalálhatjuk egymásba a legjobbat, és néha a legrosszabbat is. Ez attól függ, hogy hogyan viszonyulunk, mi a folyamata viszonyulásunknak az emberekhez. Ezek változtatható dolgok. Én is elkövetek hibákat. Van olyan, hogy valaki hibát követel, nyitottnak kell lenni. Ezek arra, hogy ilyen hibák történhetnek. Olyan nincs, hogy olyan ember találunk, aki soha nem hibázik. Még imákban is mondom, ezt mondhatjuk azt, hogy találjam meg a megfelelő embert. Találjam meg a megfelelő embert. Az én életemben hihetetlen szerencsés vagyok, nagyon szerencsésnek érzem magam, hogy olyan sok csodálatos embert találtam, és olyan sok embert, akiben bízhatom.
És mindig érzem ezt. És úgy gondolom, hogy egy bizonyos értelemben az a szolgálat, amit én elvégeztem, amit csináltam, ez valójában mindenki mástól jött. Tehát nem, aki engem segített, és akik csinált, akik ezt elvégezték. De emberek hozzám jöttek, azért, mert nagyon nyitott maradtam az emberek felé, hogy bevonódjanak. Hogyha nem lettem volna elég nyitott, biztos vagyok benne, hogy kevesebb ember jelent volna meg. Ha nagyon zárt lettem volna, akkor senki nem jelent volna meg, hogy segítsen, és mindent magamnak kellene csinálni, ami lehetetlenség. Just simple as the webcast what you're hearing right now. If one way you look at it, például itt a webcastnál, amit most hallgattok, itt is, ha úgy nézzünk rá, úgy tűnik, hogy ez egy nagyon egyszerű dolog, csak csinálunk egy ilyen online tanítást, de a másik oldalról, de érd is benne vannak ezek a minőségek, a nyitottságnak, ami eleve a webcastnak az ötlete. Az az ötlet, hogy ezt meg lehet csinálni, hogy erre nyitottnak lenni, nem félni tőle, nem félni attól, hogy kritizálni fognak, hogy nem félni attól, hogy nem lesz tökéletes, hogy valami rosszul sül el. Persze valami mindig elromlik, valami mindig nem úgy sikerül. Még ebben a webcastban is az elején elfelejtettem feltenni a fülemre a mikrofonomat. Ilyen dolgok történnek, ez nem egy nagy ügy. Milyen van, elfelejtett a mikrofont, aztán valaki emlékeztet, és felveszem. Ez nem arról szól, hogy félünk, nem félünk ezektől a dolgoktól. És ezt csomó nyelvre fordítják, ezt a webcast, sok ember segít ebben a folyamatban, de nyitottak vagyunk, meghívjuk őket, részt vesznek benne, néha nem működik, az is rendben van. Vala is van tér, hogy nem működjön, nem működhet mindig minden tökéletesen. Tehát nyitottnak lenni, meghívni más embereket, hogy részt vegyenek, ez nagyon fontos. És megint el kell mondanom, hogy személyesen nagyon szerencsésnek érzem magam, hogy ennyi csodálatos embert találok, akik segítenek nekem. Szeretném ezt az alkalmat kihasználni, hogy megköszönjem nekik. Nem mondjuk el elégszer, hogy köszönöm. Mindenki, aki részt mindenféle szolgálatnak, ami segíti a Ligminchát és engem, szeretnék köszönetet mondani. We inspire people. We open to people, we inviting people. Az emberek megtalálás, az emberek inspirálása, megnyílunk az emberek felé, megbízunk abban, hogy minden rendben lesz. És amikor megtaláljuk az embereket, akkor nagyon fontos, hogy megbízunk bennük. Képesek legyünk megbízni bennük, és el tudjuk engedni az a megragadott tudatunkat, a ragaszkodásunkat. Ez nagyon fontos, mert sokszor az történik, hogy az emberek inspirálnak másokat, és más emberek bejönnek, ott vannak, és elkezdenek kezdeményezni, aktívak. És aztán megjelenik a félelem, az, aki beírta ezeket, hogy el fognak tőlem valamit vennem, és egy ilyen félelemmel teli helyzet alakul ki. Ezért a képesség, hogy jobban megbízzunk emberekbe, nagyon fontos. Now, on the other hand, I think it's very important that what are the kind of things that másik részről szintén fontos, milyen más dolgok
amik nem működnek, ami összezavarja a dolgokat. Mik azok? A szolgálat során. Obviously, as we talked about it, being open. That's definitely most beszéltünk arról, hogy a nyitottság, ez egy minőség. Connection, connecting, kapcsolódás, kapcsolat. These are definitely a quality. Másokkal. Trusting. Ezek biztos bizonnyal egy minőség, a bizalom, elengedés. Then a sense of what really destroys many relationship is some people when you feel fearful, és mi sok kapcsolatot tönkretesz, amikor úgy érezzük, negatívnak, félelemmel érezzük magunkat, amikor a fájdalombeszédet túl sokszor használjuk, beszéljük, és a tudatunk be van egy ilyen sötét, félelemmel teli területre ragadva, akkor nagyon nehéz másokat inspirálni. Így nem lehet másokat inspirálni. Tudom, hogy néha, hogy vannak olyan helyzetek a szervezetekben, ahol az emberek nagyszerű dolgokat csinálnak hosszú időn keresztül, és minden bizonnyal, és valamiért elkezdik elveszteni az inspirációjukat egy idő után, a kapcsolódásukat, kapcsolataikat. Sometimes they lose it completely, sometimes maybe they don't lose it completely, but then they're trying to amikor say, elvesztik, okay, now I have done service, valamikor teljesen elvesztik, valamikor nem teljesen, de azt mondják, hogy most már elég sokat csináltam ezt a szolgálatot, most szeretném, hogyha más végezné, de nem találok rá senkit. Miért nem találok rá más embert? Mert ha megnézzük ezt a szemét, aki más embert keres, ez a személy nem képes másokat inspirálni. Ha megnézzük ezt a szemét, láthatjuk, hogy teljesen nincs benne inspiráció. Láthatjuk, amikor beszél, hogy azt mondja például, hogy ez nagyon nehéz, ez nagyon komplikált, nagyon zavaros, sok konfliktus. Szeretném, hogy ezzel valaki más foglalkozna. Ez inspiráló? Mit gondoltok? Ha így keresünk valakit, hogy ez nagyon sok probléma, nagyon-nagyon tele van kívással, nagyon, hogy találunk valaki, aki erre azt mondja, hogy na majd én ezt boldogan elvégzem, ez nem inspiráció. Ahelyett, hogy I have done my best. I have served this many years. Hogy megtaláljuk a megfelelő kapcsolatot, amit eddig tettünk, hogy megtettem a legjobbat, amit tettem. Milyen sok éven keresztül csináltam, rengeteg dolgot elvégeztem, és szeretném, hogyha ez folytatódna, amit magam mögött hagyhatok, amit felettem el. Ez egy hatalmas áldás volt számomra, hogy szolgálhattam. Szeretném, ha másoknak is lenne lehetősége, hogy ugyanezt tegyék. Ha valaki érzi a szívünket, a nyitottságunkat, és érzi az örömteli erőfeszítéseinket, a lelkesedésünket, ha valaki érzi ezt a hajtóerőt, ezt a pozitív motivációt, akkor biztos lehetek ezekben, hogy másokat is inspirálunk. Ezt érzik az emberek, ezt az energiát, amit tőlünk jön. Az emberek érzik a nyitottságot, a félelemmentességet, a vezetői minőségeket. Ezt érzik az emberek, és segíteni fog másokat is arra, hogy a saját
belső minőségeikkel kapcsolatba kerüljenek, a saját inspirációkkal, hajtóerőkkel kapcsolatba kerüljenek. Azt gondolom, nagyon fontos, hogy egyszerű legyen, hogy particularly watching your pain speech. Tehát, hogyha inspirálni akarunk másokat, akkor figyeljük a fájdalom testünket, és különösen a fájdalom beszédünket. So if your body is clear, if your speech is inspiring, és természetesen a fájdalom tudatunkat és a test az világos, hogyha a beszédünk az inspiráló, a tudatunk nyitott, akkor bármi is jön keresztül a testem, beszéden és tudaton, akkor annak nagyobb szerepe lesz abban, hogy inspirál másokat, és főleg akkor, amikor nehéz embereket találni, akik segítenek nekünk, akkor figyeljük a fájdalom beszédet és a fájdalom testet. Talán már ott vannak ezek az emberek, de nem engedjük őket, hogy közelebb jöjjenek meg. Mert ez a fájdalom megnyilvánul. People need to feel ez nagyon egyszerű koncepció, hogy vonzunk oda az embereket. Az embereknek szüksége van, hogy érezzék ezeket a belső minőségeket. These are not, how you say, el szerettem volna ezt mondani, és these are directly related with the teaching, for sure. As we said, we talked about the value of enlightened leadership. Ezek közvetlenül kapcsolatban vannak a tanítással. A megvilágosodott vezetés értékeről beszéltünk, a bölcsességről beszéltünk, a megvilágosodott vezetés bölcsesség aspektusáról, ami az egóval van kapcsolatban, hogy ne kerüljünk bele a saját egónkba, fájdalom beszéltünk, másokkal való gondoskodás, törődésről beszéltünk, hogy figyeljünk, figyelmet fordítsunk másokra, tudatosak legyünk másokra, ez az együttéltés. Aztán beszéltünk a szolgálat, mint spirituális út, azok, akik a dharmában vannak, számunkra a szolgálat, az nem egy munka, vagy egy esemény, vagy egy akció, a tevékenység, de ez a tevékenység, ez a spirituális fejlődésnek a részévé válik. Ez számomra nagyon fontos. Ez az én gyakorlatom. Szolgálatom az én gyakorlatom, az én szolgálatom az én spirituális gyakorlatom. És most arról beszélünk, hogy másokat inspiráljunk. Ezek ilyen specifikus területei ennek a témának, és ezek kapcsolódnak egymáshoz. És nagyon kapcsolódik olyan dolgokhoz, amit én személyesen szeretnék csinálni, ezért szeretnék megosztani néhány személyes tapasztalatot. Úgy érzem, hogy a tanítás általában, mint egy bőngyakorlóként, én nagyon szerencsés vagyok, hogy sok átadást kaptam, és tanításokat kaphattam a tanáraimtól, a tanítóimtól, és amit megtanultam, azok közül sok minden más országokból, más kultúrákból jött. Természetesen hosszú évekig tartott ez a tanulási folyamat, hogy megértsem a kultúrát, más embereket, hogy megértsem saját magam, megértsem, hogyan tudnék jobban segíteni, jobban szolgálni, de ez mind egy dologra lett tehát ez arról szólt, hogy jobban nyitottabb legyek. A nyitottság, tudatosság és a melegség, ez a belső menedéknek a minőségeiről beszélek most. Tehát ez egy kérdéshez vezetett. Tehát mit jelent a nyitottság?
megpróbálni nyitottnak lenni sokféle helyzetre, megpróbálni nyitottnak lenni helyekre, olyan helyekre, amikre emberek általában nem nyitottak, bármilyen okból kifolyólag, de nem nyitottak. Személyesen sok rezidens tanítom volt különböző központokban, hogy is nyitottak lenni, szeretjük, hogy mindenféle támogatást megadjak nekik, hogy együttműködjünk központok működtetésében. És ez az én például itt hagyom, hogy mások segítsenek, itt engedem el ezeket a dolgokat. Nyugati tanítványok, akik velem voltak már régóta, megpróbálom megtenni a legtöbbet, hogy tanítsam őket, mint egy tanár a legjobban, hogy megnyissam a hozzáférésüket a központokhoz, a különböző helyekhez, hogy taníthassanak, utazhassanak, felfedezhessenek dolgokat, mélyebben elmerüljenek a személyes gyakorlatukba. A 3 kapu program. Sokan talán nem tudtok erről, de azok, akik tudják, azok megkérdezhetik az embereket, akik már részt vettek ebbe a programba, akik elvégeztek, kérdezzétek meg, mi volt a tapasztalatuk. Én le vagyok nyugodva. A legtöbb ember. A testük más, a tudatuk más, a beszédük más, már nem ugyanazok, akik voltak korábban. Mert a tanítás ereje miatt. Azért, mert hogy személyes szinten hogy dolgoznak ezzel, hogy a közösség hogy támogat őket, hogy teremtették meg a megfelelő teret a bizalomra, az egymás közti bizalomra, hogy együttműködjenek. Ez egy újfajta mód, de nyitott vagyok erre az új megközelítésre. De a legfőbb tanítás az ugyanaz, abban nincs. Az a szolgálat. Számomra személy szerint a szolgálat. Ilyen sok ember megbízom, és hagyom, hogy úgy segítem őket, és hagyom őket, hogy csinálják a dolgokat. Ez csak egy példa. Ez egy személyes példa, személyes tapasztalat. That so far amount of things that we have done quite a bit because kutatások a kórházakban, ez néhány azok közül, amit eddig elvégeztünk, nagyon a kórházban az embereknek szüksége van. Iskolákban is próbáljuk ezeket végezni, de a tanításokat, a gyakorlatokat bevisszük az iskolába, mert szükségük van rá. Tanításokat és a gyakorlásokat a börtönbe is bevisszük, mert szükségük van rá. Vannak emberek, akik szeretnének segíteni ezeken a területeken, és ezeken a területeken van szükség a segítségre, és nekem van lehetőségem arra, hogy ezt támogassam, és kinyissam a kaput. Hogy lehetne azt, hogy ezt én nem támogatom? Bármit is, amit próbálok tenni valahogy. I think that's probably very important distinction here. I did not do it. Mondhatom azt, hogy nem én tettem ezért, mert but I allow it nagyon fontos megkülönböztetés, nem én tettem. I inspire other people. I brought in other people. De hagytam, hogy megtörténjen. Inspirálok másokat.
behoztam ebbe a folyamatba más embereket, megbíztam bennük, és hagytam, hogy ők végezzék el. Adtam elég teret számukra. Elegendő bizalmat. Let's say everything goes back, just in a second, everything goes back and it dissolves into one thing and go back to the point first. If nothing happened, that means only reason why nothing happened, I'm not open, I'm fearful, I'm less trusting. Ha valami nem történik meg, akkor az egyetlen oka azért, mert nem vagyok nyitott, nincs bennem bizalom, félelemmel teli vagyok, nem adtam teret. It's so important in the service úgy érzem, that you cannot really do well, serve other people, serve community, serve nagyon fontos a szolgálatban, hogy nem végezhetjük jól ezt a szolgálatot, egy közösséget, egy országot, amíg másokkal nem működünk együtt, és nem inspiráljuk őket. Ehhez félelementesnek kell lenni. Nincs semmi, amit elveszíthetnénk. Mindenki attól tart, hogy elveszik valamit. Mit veszíthetnénk el? Mesztelenül érkeztünk, mesztelenül megyünk el. So, being open, being fearless, trusting, and knowing the mistake can happen, knowing something can go wrong. Nyitottnak lenni, félelemmentesnek lenni, bizalommal lenni. És tudni azt, hogy hibák történhetnek, valami félre mehet, és ez rendben van. When you feel space, you feel a little bit more confidence, you feel a little bit more playfulness, you feel a little bit more joy. Minden alkalom, amikor ezt érezzük, amikor teret érezzünk, akkor játékosság, bizalom, öröm jelenik meg, több kreativitás, jön természetes módon. Ez a kreativitással lehet játszadozni, és másokkal, és bevonni, figyeletjük a tudatunkat, ahogy ez kialakul, hogy mikor félrelemelt, mikor nyitott, mikor van bezárva, de folyamatosan bízunk magunkba, a helyzetben, rendben lesz. Let's do together, let's serve together. Gyertek be, csatlakozzatok, csináljuk együtt, szolgáljunk együtt. So I think, I mean, like, I can give so many different examples in my life, in my experiences. I really, really feel, I'm saying it, I did not do anything, Sok különböző példát tudnék még felsorolni az életemből. And I invited other people. Az őszintén mondhatom, hogy én semmit nem tettem. Inspirálok más embereket, és meghívok, hogy csatlakozzanak, és támogatok másokat. I think that's really genuinely, that's the és only minden, way ami to do it. történt, Because that's, I don't know, mások I don't know, you watched the game or not. Yesterday, az őszintén, ez az egyetlen útja, hogy ezt hogy lehet megvalósítani, hogy lehet tenni. And so we watched the game yesterday. Nem tudom, hogy láttátok-e a játékot, Tenge, I'm sure, probably szereti a focit, és néztünk egy foci játékot, Argentina játszott, ebben az országban, nem, de Európában biztos sokan, meg Dél-Amerikában sokan nézték. Messi. Those you have watched it, just look at how did he score that? Kevesebb, mint fél óra, 2 gólt rúgott. Azok, akik láttátok. És gondoltok bele, hogy rúghatott, hogy érhette ezt. Egy nagyon jó példája a tanításnak ez. He was not like aggressive. Nyugodt. He was not mean. Higgadt. He didn't even, I didn't nem ment see senkivel sem harcolt, küzdött. Nem volt agresszív. Nem volt, nem. No, not mean. És még az sem, nem is tűnt úgy, mint hogy túl sokat futott volna. Not trying to play trick. Not even putting so much effort. Nem volt agresszív,
Nem ütött meg senkit, nem trükközött. Még csak nem is rakott bele túl sok erőfeszítést. És három gólt rúgott fél óra alatt. Ami a embereknek ez olyan hosszú időbe telik, hogy ezt megcsinálják. És hogy csinálta ezt? Természetesen ő az, aki, de ettől eltekintve a legfontosabb rész a megfelelő pillanatra várt. És a megfelelő pillanat eljött, akkor nem hagyta ki azt a lehetőséget. A megfelelő pillanat, amikor elérkezik az életbe hozzánk, nekünk sem kell kihagyni ezt a lehetőséget. Ebből az elnyugodottság és a csendesség és teresség helyéről cselekedjünk. Akkor a precizitás, a pontosság akkor lesz a legjobb, hogyha ezekről a helyekről jön. De a küzdelem, a kínlódás, a mások embereknek a feldühítése, a zavarkeltés, a más magunk büntetése, magunk megítélése, ezek nem vezetnek a célba. Nem tesznek jót. What you're really trying to do, maybe you're not meant to do that. De a szolgálat is így működik, bármilyen pillanatban az életünkben, amikor valamikor, amit valamit csinálunk, lehet, hogy igaziból nem is kellene azt tennünk, de hogy tudjuk, hogy mi az, ami a mi küldetésünk, amit nekünk tennünk kéne. Az egyetem oldalra, hogy ezt meglássuk, az, hogy arra a pillanatra teljesen nyitottak legyünk. Maybe you meant to be just stay open in presence. Lehet, hogy azt kell tennünk, hogy elnyugodottnak kell lennünk. Lehet, hogy csöndességbe kell lennünk. Lehet, hogy csak nyitottnak és kell lennünk, jelennek kell lennünk. Lehet, hogy éppen tennünk kell valamit. Lehet, hogy mondanunk kell éppen valamit. Honnan jövünk rá, hogy mit kell tennünk? Hogyha kapcsolódunk magunkhoz, akkor több, mint valószínű, rájövünk arra, hogy mit kell tennünk, és nem kell tennünk. Néha az emberek azt érzik, hogy ezt nekem kell megtennem, csak én tehetem meg ezt. El sem tudom képzelni, hogy más valaki tegye ezt meg értem. Nem hiszem el, hogy mások meg tudják olyan jól csinálni, mint én. Ezek nem túl jó gondolatok, nem jó így gondolkodni. Waiting for that right moment in life and tapping into that situation from your a megfelelő pillanatra való várás az életben, és belekapcsolódni, belemélyedni ebbe a helyzetbe, a legmagasabb helyről, saját magunkból. Every moment will be different moments. Azt mondhatjuk, hogy ez működik. And you don't know what those ez a megfelelő pillanat, megfelelő helyzet. Minden pillanat más pillanat lesz, de nem tudjuk, hogy azok a különböző pillanatok mik az életünkben, de megbízhatunk bennük, és a legmagasabb helyünkről, a legmagasabb helyről cselekszünk, többet érzünk, többet látunk, jobban kapcsolódunk. Amikor cselekszünk, akkor sokkal precízebb, pontosabb lesz, és inkább javára válik, majd hasznosabb lesz. Tehát próbáljunk meg ezekről a helyekről cselekedni, mint a fájdalom, a konfliktus, a frusztráció helyéről. Yeah, okay. I think it's fine. So let's start a short meditation, and then after a short meditation, we will have some opportunity to ask some questions, and this time egy rövid meditációt fogunk végezni, és a rövid meditáció után our team has find out, és akkor kérdésekre lesz lehetőség. The question and answer can be a little bit more interactive, that I will
hear your voice, and everybody else will hear your voice also, the one who will ask A question, kérdés and és a even válaszokat able to interaktívábbá lehet tenni, erre jött rá itt a see the csapat. person who is asking question. I know Tehát, this hogy is halljuk like a first time we're a hanguk, akik experimenting, felteszik a but kérdést, annak might majd not lehet work. hallani a hangot. And as I said earlier, that if it doesn't work, it's completely fine. But we are going to experiment that, and so some of you who are a poly, we are here. Scott and Nick are here with me in California, and Polly is in Virginia trying to help with this. So when we're opening up the question, then I think Polly is going to give some instruction how to ask the question so that we can able to see megnyitjuk a and hear you. Let's try that. So before we do that, akkor majd instrukciókat ad Poli, hogy tegyük fel a kérdést, hogy lássunk és halljunk titeket. Mielőtt erre sort kerítsünk, egy rövid meditációt végzünk. Ez a meditáció arról szól, hogy azoknak szól, akik egy vezetői pozícióban vannak, hogyan tudjanak együttműködni az emberekkel, akik nekünk dolgoznak, akikkel együtt dolgozunk, hogy megtaláljuk a legjobb módját a másokkal való együttműködésnek, vagy inspirációnak. Lehet akár a főnökről is lehet szó. Lehet, hogy a főnökünk nem tud inspirálni minket, de majd mi inspiráljuk őket. Just breathe deep in pay a little more close attention to the exhalation, and mindenki, aki ismeri a 9 tisztító légzést, végezze el a 9 tisztító légzést, aki nem ismeri, az csak próbáljon meg mélyen lélegezni. Jó mélyen, lélegezzen be, és engedje ki azokat, ami éppen benne van, a blokkokat, engedje ki a légzés során. A 9 tisztító légzés után a belső elnyugodottsággal, csenddel és terességgel fogunk kapcsolódni, mélyebbre megyünk majd.
Just be aware and feel the openness in 3 channels in your body, in the center of your body. Be aware, feel a sense of openness in the center of your body, from the navel to the crown. És érezzük a csatornák, a testünk közepének megnyílását. Érezzük a with the center of your body. A fej közepéig a megnyílás a testünknek. Kapcsolódjunk a testünk közepéhez. Be aware of the stillness in your body. Connect Legyünk tudatában az elnyugodottságnak a testünk elnyugodottságának. As deep as possible. Kapcsolódjunk. Feel the silence and connect with olyan that. mélyen, amilyen mélyen csak lehetséges. Be aware of the spaciousness in your mind. Be aware and rest in that space, sacred space. Hozzá. Legyünk tudatában a tudatunk terességének, és pihenjünk bele ebbe a térbe, ebbe a szent térbe. Continuously breathe deep. Not hold your breath. Folyamatosan lélegezzünk mélyen. Ne tartsuk vissza a lélegzetünket.
And gradually bring into conscious, into awareness. People either work for you, work with you, or you're working for somebody azoknak that you az wanted to embereknek, inspire, you akik wanted to work nekünk better with dolgoznak, vagy somebody. akikkel együtt dolgozunk, vagy akinek dolgozunk, Just bring into akiket szeretnénk conscious inspirálni, those people. akikkel szeretnénk, hogyha jobban menne az együttműködés. Csak tudatosítsuk ezeket az embereket egy kicsit jobban most. Just see their faces, feel them, connect with them, be open to them. Lássuk az arcokat, érezzük őket, kapcsolódjunk hozzájuk, legyünk nyitottak rájuk. See how beautiful they are, how kind they are, how hard they work. And if they are sometimes challenging, lássuk, hogy milyen szépek, milyen kedvesek, milyen keményen dolgoznak, és ha néha kihívást jelentenek, akkor lássuk, hogy a legjobbat teszik. Or they are lehet, hogy nem tudnak going through difficult moments. Vagy éppen nehéz feel them. mennek keresztül. Feel empathy. Feel warmth. Élnek meg, érezzük őket. Érezzünk empátiát, melegséget. Take your time. Érezzünk kapcsolódást. Adjunk időt magunknak erre. Don't be passive. As I'm suggesting, just trying to follow. Ne legyünk passzívak. Azt javaslom, hogy próbáljuk követni. See them, feel them, connect with them. Lássuk őket. Feel how grateful you are to have those people. Kapcsolódjunk hozzájuk. Érezzük, milyen hálások vagyunk. How much they have done for you. And sometimes if it's challenging, then you're just trying to see they're doing their best. Néha maybe they cannot do better. Akkor is lássuk, a limitation with skills. Hogy a legjobbat teszik. Limitation with personality. Többet tenni. Lehet, hogy maybe they are going through difficult moments. Vagy személyiségbeli korlátaik. Just trying to see lehet, hogy nehéz a bigger picture than just from the point of view from your pain. Meglátni egy nagyobb képet. Feel empathy. A saját fájdalmunknak a nézőpontja. Feel az empátiát. Feel that warmth and kindness. Érezzünk együttérzést. Érezzünk kapcsolódást. Érezzük a melegséget és a kedvességet. Just feel thankful
to those people, or find way to inspire these people. Mondjunk köszönetet ezeknek az embereknek, keressünk lehetőséget, módot arra, hogy inspiráljunk awareness arises to take certain action of your body or speech or mind, bármilyen spontán tudatosság to how to inspire others. A testünkben, a beszédünkben, a tudatunkban, feel them, azzal kapcsolatban, hogy hogyan inspiráljunk feel the fire, lássuk őket, érezzük and commitment to take action on these érezzük a tüzet, awakening, in these discoveries, az elköteleződést, hogy cselekedjünk. These new thoughts, new feelings, new emotions, give a birth to them. Ezeket az új érzelmeket, adjunk helyet az új érzelmeknek, új gondolatoknak, adjuk, hogy ezek megszülessenek. Okay. So we can open up some questions. Our new experiment. Most pedig jöhet néhány kérdés. Az új kísérletünk következhet. Here's a question from Anna Rose. How can I inspire someone who works hard for our cause, but who also spreads gossip and negativity and is difficult to be around? So the question is, hogy lehet inspirálni valakit, aki valamiért tesz, de sokféle pletykát terjeszt emellett. Who works hard, but tehát hogyan lehet valakit inspirálni, aki keményen dolgozik, de nagyon sok negatív pletykát terjeszt. Ez volt a kérdés. Yeah, so pontosan tudom, hogy miről beszél. I think, sometimes to meaningless negative gossips, not paying too much attention to them, it might be az értelmetlen negatív pletykák, because nem kell ezekre sok figyelmet fordítani. There's no really nothing there, so not to worry and not to engage, particularly mögötte, nem áll mögötte semmi valójában. Nem kell ezzel emiatt aggódni, vagy foglalkozni. Legyünk tudatában, hogy mi nem mondunk semmiféle negatív dolgot, pletykát, amit mások mondanak. Erre figyeljünk. Ez a legfontosabb. Tehát mi ne pletykálkodjunk negatív pletykákat olyan emberökről, akiket nem szeretünk. Mert sokszor ezek a pletykák, ezek a fajta beszélgetések olyanok, amire nem is figyelünk oda. Úgy érezzük, hogy beszélünk egy barátunkkal, játékosan, örömmel, valami egy kommentet, egy megjegyzést teszünk valakire, aki valójában nem is szeretnétek semmi negatívat mondani, mert egy jó környezetben vagytok, jól érzitek magatokat, de mégis tesztek egy furcsa negatív megjegyzést, véleményt valakiről. Természetesen ebben a pillanatban nem jelent sokat, de hogyha valaki másnak a fájdalom tudatával lefordítjuk, ha valaki azt hallja, ezt mondta, tényleg ezt mondta róla? Akkor ez egy nagy ügy lehet. Tehát próbáljunk meg nem mondani, semmit nem mondani, ami feleslegesen még nagyobb negatív pletykává nőhet. Tehát erre ezzel nem kell
sok figyelmet fordítani, legalábbis én ezt tenném. How do you recognize that you are being spontaneous or reactive? Also, recognizing an insight from another trick of the mind. Hogyan ismerjük fel, hogy spontán vagy reaktív módon viselkedem? How do you viselkedem? distinguish that if some spontaneous action or it's Hogyan another teszünk trick of különbséget mind, a spontán cselekedet és vagy ez csak a tudatnak a trükkje, vagy valami, ami tervszerű, valamilyen negatív helyről. I'm not sure about that word, spontaneous reactive. Spontánul reaktív, so anyway, nem pontosan tudom. I think the main thing is tehát spontán vagy reaktív. Very much how you feel, you know, when you know you are totally relaxed, when you know tudatosak legyünk arról, hogy mit érzünk, hogy érzünk. And you feel you're amikor open, teljesen relaxáltak vagyunk, nyugodtak, kapcsolódottak vagyunk, kapcsolódunk, nyitottnak érezzük magunk, érezzük a nyitottságot, a spontán válasz erről a helyről jön, azt tudni fogjuk. Nehéz megmondani pontosan, hogy ez vagy az, de ha jól megfigyeljük magunkat, figyeljük magunkat, akkor el fogunk jönni, hogy nem nagyon nehéz ezt megkülönböztetni, úgyhogy ezt inkább rátok hagynám, hogy egy nagyobb figyelmet fordítani arra, hogy mi történik bennetek az adott pillanatban. Sometimes? Or sometimes on Hangouts, Google Hangouts. Yeah, Google, yeah. So how to inspire people who I have never met? Yeah. Tehát hogyan inspiráljunk embereket, akikkel nem találkozunk, e-mailen, things like that, right? So lehet e-mailen, chaten, keresztül, hasonló módokon. I think there's so many people around us in Először our life. Talán próbáljatok meg olyanokat inspirálni, akit ismertek. Azt gondolom, hogy nagyon sok ember van körülöttünk az életünkben, akiknek szükségük van segítségre, akik el vannak veszve, össze vannak zavarodva. Nagyon sok ember van, aki próbál velünk kapcsolatot teremteni, akik támogatást próbálnak kérni tőlünk. És azt gondolom, hogy először velünk dolgozzunk, és amikor velük dolgozunk, és már van egy sor tapasztalatunk azzal kapcsolatban, hogy inspiráljuk őket, akkor majd lehet azon gondolkozni, hogy inspiráljunk embereket, akiket nem ismerünk. Néha azt érezzük, amikor minden rendben megy, minden tökéletes az életben, nem vagyunk betegek, jól érezzetek, hogy az üzlet jól megy, bármit is csináltok, az jól megy, a házasság is jó, a kapcsolat is tökéletes. Ezek a pillanatok, akkor könnyű mondani, hát akkor inspirálok másokat. If things do go wrong, de képzeljétek el, hogyha a dolgok nem mennek jól. You can inspire other people, but not going crazy. Balesetet szenvedtek például. If somebody did something wrong to you, you can inspire somebody else to not be reactive, responding with a kindness. Balesetben valaki valami rosszat tett velünk, attól még inspiráltunk másokat. No matter how difficult situation is, by hogy nem vagyunk reaktívak, és kedvességgel reagálunk. You inspire other people. Azzal a helyzettel, ami bármilyen helyzet is van, bármilyen helyzettel is van dolgunk, legyen az nehéz, azzal inspirálhatunk másokat. Minden adott pillanatban van lehetőségünk arra, hogy másokat inspiráljunk. Mert nem az, amit mondunk, hanem ahogy cselekszünk. To conclusion, the first I think I would say trying to experiment inspiring other people, that people you do know already, and people are especially asking
for your help. Tehát, hogy olyan emberekkel próbáljunk meg inspirálni, akiket ismerjük, és különösen olyanokat, akik kérik a segítségünket. Ez az elsőre várom. So of course, or maybe you'll see Polly has put something out there that you can ask the question through the video, and if you are spontaneous enough and brave enough to just show up your face here, ask the question. So we can try that. If not, that's fine. És akkor, hogyha elég bátrak vagytok, akkor látjuk az arcotokat, és miközben kérdeztek. Rendben van, ha ez nem megy, de van erre lehetőség. Okay, if you wanted to respond, if you wanted to ask the question, so first chat and send your question that you wanted to do it through the video. Szeretnétek kérdést feltenni, először chatbe küldjétek el. Show you how to do that, particularly the group maybe. És aztán Polly megmutatja, hogy kell ezt csinálni. Yeah, and you can see the instructions on the top of the chat screen. Polly has posted them there. You can see the instruction on the chat screen. Yes, is that like? Yeah. Az instrukciók a chat ablak tetején vannak. Okay, that's fine. This is from Liz. I am suffering. I know it is because of my pain, speech, anger, and frustration are all that come out of my mouth, mind, and body. I see it as well in my mother, my sister, my father. Like pain and suffering is all we know, and we inflict that in others. From my mind, I know this is not helping me or benefiting others, but I don't know where to start to stop that pain speech. So the question about pain speech is somebody saying, kind of explaining a long situation. A kérdés a fájdalombeszédről szól. Valaki leírt egy helyzetet, hogy állandóan nagyon nehezen kontrollálja a családban, helyzetekben a fájdalombeszédet, és hogy a kérdés az, hogy minimalizálja, hogyan állítsa meg a fájdalombeszédet. Mondom, hogy ez egy nagyon jó kérdés. To be interested in my pain speech first. Amit én tettem, és mit én tettem. To be interested in my azaz, to be interested in my hogy érdekel a to be aware of my pain speech. And for me personally, to be more interested in to be having awareness of my pain speech to people I love. Because különösen azok felé az emberek felé igaz, azok szeretnek, akkor érdekel azt, hogy mi a fájdalombeszédem, tudatosabb vagyok, meg semmi értelme nincsen akkor, hogy megbántsunk valakit, akit szeretünk, egy olyannal, ami nem jelent semmit. Nincs haszna. Nem egy fontos téma egyáltalán. Nagyon sokszor tesszük ezt az életünkbe. De ne vigyük egy olyan szintre, hogy megbántsunk mást. Amikor azt mondjuk, hogy engem érdekel a beszédem, érdekel az, hogy tudatos legyek a fájdalom, a beszédemre, különösen a fájdalombeszédemre, arra beszédre, ami ezekhez az emberekhez szól. Nem akarom megsérteni őket. Szeretem őket. Tartsuk meg ezt az érdeklődést. Gyakran emlékezzünk rá. Ez egy jó kezdet. That's fine. So I think let's see how we're doing time. Okay, so maybe one more question. That's what. Okay. Még egy kérdés. Első videó kérdés jön most.
So I'm just waiting here this moment to somebody to ask this interactive video question. This is the first time we are trying to experiment this, so people can ask face to face. Éppen arra várok, hogy valaki feltegye ezt az interaktív kérdést. Ez az első alkalom, hogy ezt kipróbáljuk. Nem tudjuk, hogy működni fog, vagy sem. Okay. Kérlek, legyetek türelemmel. How do you handle someone you notice that you get triggered by back into your pain body, putting you out of understanding with yourself, someone who discounts your experience? How do you stand your ground in your center? Sure, someone is triggering you to get out of your ground, and how do you get back into your center? Okay. So the question is that how when somebody's a kérdés az, hogy trigger you and trying to disconnect amikor valaki megpróbál minket kimozdítani, minket az állapotunkból, tehát hogy az egyensúlyunkból, akkor hogyan kapcsolódjunk újra magunkhoz. Do that, trigger us to disconnect. Sometimes we feel they are doing it. Néha emberek ezt csinálják, hogy megpróbálnak killenelteni minket, érezzük, hogy ezt csinálják. Lehet, hogy nem is csinálják, csak mi érezzük, hogy csinálják. Bármilyen helyzet is van, ha tudatosak vagyunk, hogy ez a helyzet hatással van ránk, és ezt a szétkapcsolódást eredményezi saját magunkkal, akkor vegyük be a három, mindig azt mondom, vegyük be a három értékes spirulát, három dolgot legyünk tudatában a csendünk elnyugodottságának, legyünk tudatában a beszédünk csendjének, és legyünk tudatában tudatunk terességének. Még egyszerűbben érezzük az elnyugodottságot a testünkben. Érezzük a csendet abban a pillanatban. Just be open. És csak legyünk nyitottak. And bring your attention to that place. If you do bring attention to that place, vigyük a figyelmünket arra a helyre, és arra a helyre visszük a figyelmet, akkor védelmezettebbek leszünk, és akkor védelmünk lesz, és akkor kevésbé valószínű, hogy szétkapcsolódás. Finish because it seems like this system of asking questions in the video is a little more complicated. So, but I will want to let all of you know maybe the next live webcast we're going to try that, so you can see this opportunity to do that. But we want to look at all the questions, to make sure the questions are appropriate questions, and so you send it in, and then particularly először be kell küldeni, meg kell nézni, hogy milyen kérdésed, és akkor utána válik láthatóvá. Tudom, hogy sok helyen csoportokban értitek az élő online közvetítést, és még talán, hogyha lehet akár a csoportokról fotókat is készíteni, ahol nézitek a webcastot, which country, which place people are watching as a group. I would definitely love to see them. Melyik országban, honnan nézitek it inspires me csoportban. to seeing those things happening elsewhere. És inspirál, hogy látom, hogy máshol is ez történik. Whoever is doing the group, kind of organizing the group to watch the webcast together, bárki is szervezi ezt a közös webcast-nézést. Valaki technológiailag kitalálhatja, hogy működik ez a rendszer. Lehet, hogy az lenne a legjobb. Jó lenne, egy kicsit interaktívabbá válhatna. Ez lenne minden. Köszönöm szépen. Befejezzük a felajánlás imával. Fejezzük be. Azada Begevagadje
azozem csenam jetan dongo tozoza pelede gwenjane ozondo pesanje nyordon sho. A három kapunát felhamozott tiszta erényeimet felajánlom a három birodalom lényei javára. Teljesen tisztuljunk meg a három felül nemlet mérektől. Thank you. És gyorsan érjük el a tökéletes fejedetettség három testét. Köszönöm. Köszönjük, a következő webcastet július 9-én lesz a Megvilágosodott vezetés témájában, azonban június 25-én is lesz egy webcast, ezt Rinpocse nem említette, ez az alvás joga elvonulásáról lesz, onnan Szereneti-rizsből. És ezen kívül Rinpocsével, ha még nem hallottatok róla esetleg, akkor elmondom, hogy szeptember 3.-4-én Magyarországon is találkozhatok, akkor érkezik ugyanis hozzánk, és az alvás jogáját fogja tanítani nekünk. A ligmincha.hu weboldalon tudtok regisztrálni, további információt ott találtok is a Facebook oldalon, illetve szeretettel várunk titeket a gyakorlásainkon is. A következő az kedden lesz, online serapcsamma meditáció, és szombaton 18-án pedig a buddhista főiskolán K4-es teremben 10-től 13 órától végezzük a közös gyakorlatokat. Köszönöm!